Köszöntöm a Kölcsey Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben mi megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. Kiütéses győzelmet aratott a Nagykőrös ellen a Nyíregyháza Blue Sharks. Vasárnap Magyar Kupa döntőt játszik Érden a Fátum Nyíregyháza. Továbbra is hibátlan ebben az évben a nyíregyházi Teke Klub együttese. Bejutott az EBL szuperdöntőjébe a Kékcápák U20-as csapata. 40 pluszos futballtornának adott font az újfehértói sportcsarnok. Hazai pályán szenvedett súlyos vereséget a nyíregyházi kosársuli. Kiütéses győzelmet aratott a Nagykőrös felett a Nyíregyháza Blue Sharks. A Kékcápák 89-58-ra verték a vendégeket a Continental Arénában. Ugyanazt kértem, mint az MTK ellen, hogy maximális koncentráció legyen a Nagykőrös ellen is. A fiúk betartották ezeket, örülök annak, hogy szinte mindenki pályára tudott kerülni, és nem lettek új sérülteink. A fiatalok megint sok szerepet kaptak, megint jól játszottak, mennyire biztató ez a jövőre nézve? Úgy gondolom, hogy egyre jobb formában vannak, egyre jobban bíznak magukban, egyre jobban védekeznek és támadnak is. Én remélem, hogy még többet fognak tudni játszani, ha így teljesítenek. 29 ponttal járult hozzá maga biztos nyíregyházi győzelem, hogy érezted meg a pályán, nagyon ment a játék, kívülről úgy tűnt. Jól éreztem magam nagyon a pályán, ugyebár a Nagykőrös ellen szerintem egy ilyen arányú győzelmet kellett hoznunk, és egyáltalán nem lenézve őket. Jól éreztem magam, jól is ment, amit múltkor kihagytam a múltkori meccsen, azokat most bedobtam, és igazából az egész csapat szépen játszott. Örülök nagyon, hogy a fiatalok egy ilyen kemény hét után itt tudtak beszállni, és azért mindenki hozzá tudott tenni, és Vaskó György is nagyon jól játszott szerintem. Az igazán fontos meccsek még csak most jönnek, mennyire biztató belülről a csapat formája, a kohézió? Nagyon jó ritmusban vagyunk, csütörtökön utazunk a HEB kupára. Egy nagyon kemény meccsel fogunk kezdeni a Honvéd ellen. Múltkor idegenben játszottunk ott ellenük, akkor hiányzott két húzóemberük, most mind a kettő már tud játszani. Úgyhogy egy nagyon kemény mérkőzés lesz, de remélem, hogy megverjük őket, és a döntőbe pedig meglátjuk, hogy kit kapunk. Érvényesült a papírforma, Nagykőrös megtett mindent, amit lehetett, ennyi volt ebben a meccsben? Gondolkoztam én is meccs közben, hogy mi lehetne más, és meg meccs előtt is megnézve ezt a két csapatot. Annyit fűznék hozzá, hogy a mi csapatunkban mindenki dolgozik munkahelyen, a munkahely után mindenki edzősködik, és amellett vállalják ezt a kosárlabdát hetente kétszer-háromszor a saját szórakozásukra, meg a közönség szórakoztatására. Hát itt most nem szórakoztattuk mi a közönséget, de hozzájárultunk, hogy a Nyíregyháza tudja szórakoztatni. Szerintem ekkora különbség van, most a hozzáállásunk se volt jó szerintem a mai nap, úgyhogy emiatt beszéltem is a csapattal, hogy ez kevés lesz majd a gyengébb csapatok ellen, tehát változnunk kell, mert ez ilyen nagyon langyos meccs volt. Azért ebben a piros csoportban vannak olyan együttesek, amelyek nem munka mellett a játékos, hanem munka mellett kosárlabdáznak. A Nagykőrösnek mi a célja itt a piros csoportban? Nekünk a bennmaradás a célunk, az a reális célkitűzés. Már voltak jó meccseink, lesznek is még most jönnek a gyengébb csapatok otthon, idézőjelben gyengébb, mert azok se gyengék. Nem lesz könnyű, de hát megpróbálunk bennmaradni, azt maradni itt szeretnénk jövőre is ilyen jó csapatok ellen játszani, mint idén. Vasárnap Magyar Kupa döntőt játszik a Fátum Nyíregyháza. Hollócsi László együttese a Békés Csaba ellen lép pályára az Érd Arénában. Nehéz ebből a négy mérkőzésből kiindulni, hiszen egy kupa döntő az mindig más. Az a mentális felkészülésről szól, illetve arról, hogy mennyire tudják a játékosok feldolgozni, hogy itt gyakorlatilag egy mérkőzés van. De én úgy gondolom, hogy nekünk nem kell ezzel foglalkozni. Igazából ez a négy mérkőzést mi úgy gondolunk, hogy nyilván a Békés Csaba nem fog félni tőlünk, hiszen azért remek játékosok alkotják a Békés Csaba csapatát. De ha már egy kicsit a szürke állományban benne van az, hogy nem szeretnek játszani ellenünk, akkor az 1-2%-ot jelenthet. Ez egy teljesen speciális légkörű mérkőzés lesz. Én nagyon bízom a lányokba, de igazából nekünk nem kell semmi hangzatos ígéretet mondani. Mi tesszük a dolgunkat, tudjuk, hogy miért kelünk föl minden nap. Aztán, hogyha ennek egy jó mérkőzésben csúcsosodik ki az eredménye, akkor büszkék leszünk rá.
egy röplabda meccsek is akkor van vége, amikor beütik az utolsó pontot. A Vasas elleni legutóbbi siker hátrányból fordítottatok. Jelentheti esetleg az, hogy ha nagy Isten hátrányba kerültök Érden, akkor a játékosokban még ott van a hit, a bizakodás, hogy meg lehet fordítani a meccset. Hála Istennek a csapatom többször már bebizonyította, hogy vesztett állásból is föl tudnak állni. Nem csak akár itt a Vasas elleni mérkőzésen, bár ez volt most a legdominánsabb, hanem nyilván volt, amikor a Düdingen ellen játszottunk, vagy nagyon sokszor akár még a Békés Csaba ellen is, tehát már-már úgymond esélytelen helyzetekből, tehát 24-19-ről sikerült fordítani. Ez egy jó mentalitás, de én azért örülnék nyilván, ha nem mindig ilyen bravúrokra késztetnének minket, illetve saját magunkat. Nyilván az edző örülne, hogyha ez egy kicsit nyugalmasabb lenne, de szívesen kihordok egy-két hátsófali infarktust, hogyha mindig ilyen sikeresek lesznek a lányok. Legutóbb azt mondtad, hogy készültek egy kis meglepetéssel, gondolom nem fogod elárulni, hogy mi lesz az, de lesz valami meglepetés a Békés Csaba számára? Nyilván, amikor már ennyit játszottunk egymással, óriási meglepetéseket nem lehet. Igazából azt elemezzük, hogy milyen felállásban lenne a legoptimálisabb találkozni a Békés Csabával. Megvizsgáljuk azt, hogy úgy álljunk-e föl, ahogy az előző mérkőzésem, vagy esetleg beleforgatni a csapatba. Tehát amikor én arra gondoltam, hogy valami meglepetést, akkor elsődlegesen ugye itt az edzők azzal szoktak sakkozni, hogy kikivel találkozik a hálónál. Még azért ez komoly elemző munkát igényel, hogy mi legyen. Van egy terv a fejünkbe, meglátjuk, hogy ez működik-e. Érden lesz a mérkőzés, szép számmal lesznek nyíregyházi szurkolók is, mennyit segíthetnek? Természetesen a szurkolók mindig nagyon sokat segítenek, és reméljük, hogy buzdításukkal tényleg egy extra motivációt tudnak adni a csapatnak. Nagyon fontos, hiszen nyilván a játékosok elsődlegesen nem saját magukért játszanak, hanem a szponzorokért játszanak, a szurkolókért. Ugye én mindig úgy szoktam fogalmazni, hogy ez egy modernkori gladiátorsó. Úgyhogy az, hogy ezért mi pénzt kapunk, ez egy szuper dolog, de hát minden arról szól, hogy ki kell szolgálni a szurkolókat és a szponzorokat, tehát ez egy színház. Éremért, reményék szerint a legfényesebb éremért utaznak Győrbe, a HEP Kupa 4-es döntőjére a nyíregyházi kosarasok, a két cápák, két éve bronz, tavaly pedig ezüstérmet szereztek a sorozatban. A maximális cél mindenképpen a győzelem, mert ha nem ez lebegne a szemünk előtt, akkor úgy gondolom, hogy fölösleges lenne kifutnunk a pályára, de természetesen tudjuk, hogy milyen nehéz út vezet oda, hiszen az első mérkőzést a Honvéddal kell megvívnunk, és a Honvéddal a bajnoki mérkőzések során is kiérezett mérkőzéseket szoktunk játszani. Ráadásul ugye a kupa mérkőzés az mindig egy más mérkőzést jelent. Nem akarok nagy példákat hozni, de hogyha valaki emlékszik a néhány héttel ezelőtt, talán egy-két héttel ezelőtt lezajlott Atalanta-Juventus mérkőzésre, ugye az a Juventus kapott ki 3-0-ra Bergámóban, akik a bajnoki küzdelmek során még nem szenvedtek vereséget. Tehát úgy gondolom, hogy ezek, és még nagyon sok példa lenne hozható arra, hogy egy kupa mérkőzés teljesen más hangulatú, mint egy bajnoki találkozó. Tehát úgy gondolom, hogy nagyon nehéz mérkőzés vár ránk, fel kell készülnünk. Először az első mérkőzésre szeretnénk koncentrálni, aztán meglátjuk, hogy szombaton milyen éremért tudunk majd küzdeni tovább. Szükség van valamilyen speciális felkészülésre, amiatt, hogy gyakorlatilag 24 órán belül kell két meccset játszani, és nem a klasszikus megszokott esti időpontban. Igen, mindenképpen ez a dél körüli mérkőzés kezdés azért nincs a játékosoknak a bioritmusában kódolva, és éppen ezért ehhez hozzá kell szokni egy picit. A héten megpróbálunk úgy edzeni, hogy ezeknek a mérkőzéseknek az időpontjában legyenek az edzések, kicsit hosszabbak, mint amilyeneket egyébként szoktunk tartani, de mindenképpen szükséges az, hogy felkészüljünk, illetve azért, hogyha valaki követi a csapatunknak a mérkőzéseit, akkor látja, hogy több küzdelem sorozatban is ott vannak inkább a fiataljaink, és az EJBL küzdelmeket is megvívtuk, várnak ránk egyetemi mérkőzések, tehát azt hiszem, hogy eléggé leterhelt és sűrű a program, de én játékosként mindig mérkőzéseket szerettem játszani, úgyhogy szerintem ezzel a mi srácaink is ugyanígy vannak. A játékosok többsége ott volt az elmúlt két döntőben, bronzéren volt a nyakukban, ez is már volt a nyakukban. Hogy látod, nagyon szeretnék az aranyat? Igen, nagyon szeretnék. Természetesen nagyon szeretnék, de nagyon nehéz út vezet oda, és ezeket végig kell járni, meg kell küzdeni, ez nem jön magától. Nagyon örülnék neki, hogyha
hogyha sikerülhetne, és úgy állunk hozzá, hogy ennek sikerülnie is kell, vagy sikerülnie is lehet. Az elmúlt két évhez hasonlóan ismét ott lesz a HF Kupa 4-5 döntőjében a Nyíregyháza Blue Sharks. A bajnokságban jó szerepel a csapat. Milyen reményekkel, esélyekkel várjátok a győri két mérkőzést? Most nagyon örülünk, hogy bekerültünk ismét a kupa döntőbe, ugye már a harmadik éve. Azt mondom, hogy rutinosként indulunk el Győrbe csütörtökön. Pénteken játszunk ami első mérkőzést a Honvéd ellen. Őket a bajnokságon már kétszer meg tudtuk verni. Én nagyon reménykedem benne és bízom benne, hogy pénteken is tudunk nyerni és bejutunk a döntőbe. Itt említettem, a bajnokságban jól szerepel a csapat. Kupa meccsek azért egy picit mások, szabadít-e fel esetleg plusz energiákat a játékosokban az, hogy egy kupa győzelem, egy kupa van ott az út végén? Biztos vagyok benne, beszélgettünk is erről már a játékosokkal. Ugye már nálunk több játékos, aki már harmadjára szerepel a kupa döntőbe. Mindenképpen nagyon motiváltak és nagyon szeretnék megnyerni. A játékban látszik a folyamatos fejlődés, ugye nemrég érkezett az amerikai légiós, úgy tűnik egyre jobban illeszkedik a csapatba. Irányító egy kettes posztra hoztuk a külföldi játékosunkat, pontosan azért, hogy a csapatjátékunk erősödjön, illetve pontokban többet tudjunk dobni. Úgy látom, hogy ez sikerült, igen, nagyon jó hangulatú edzéseket vezetünk mostanában, az amerikai srác nagyon jó beilleszkedett a csapatba. Én azt gondolom, hogy mindig több van benne, és szeretnénk ezt kihozni belőle, még mindig több pontot tudna dobni, illetve a csapat hasznára lenne. Védekezésben még egy kicsit fejlődnie kell, ez biztos, de bízom benne, hogy egyre jobbak leszünk. Gondolom már szóba került a győri 4-es döntő, a tavaly előtti bronz és a tavalyi ezüst után mivel lennének elégedettek, a srácok mivel lennél elégedette? Nyilván a srácok az aranyéremmel lennének elégedettek. Én azt mondom, hogy szeretnénk éremmel hazajönni mindenképpen, és nem lenne baj, hogy ez az arany lenne. Amikor szezon közben a HF-kupa meccsek kapcsán beszélgetünk, mindig elmondtad, hogy két éve bronz, tavaly ezüst, most egyértelmű, hogy arany következik, aztán elmosottál, viszont most már hétvégén itt a HF-kupa döntő, hogy illik komolyan venni az egészet. Most hogy érzed, milyen két meccs vár rátok? Mindenképpen várom az egészet, ez mindig jó, egy nagy volumenű rendezvény, pláne így, hogy egyben van a felnőtt magyar kupa, vagy nem a felnőtt, az NB1-es magyar kupával. Kettől elkezdhetünk készülni, igazából ez a hét az egész ilyen hánytatott volt, mert fiatalok nem voltak itt, heten voltunk edzésen. Túlzásan azt lehetne, hogy csúcsformában vagyunk, ez a két hétközi meccs se volt a legjobb, de hál' Isten beúsztott minden kettő, és minden gőzerővel készülhetünk. Mindenképpen, ami a legfontosabb, nyilván itt szerelődünk ez az első helyen, csak is az első meccsre koncentrálhatunk, de nekem nem szabad azon gondolkozni, hogy majd így döntőt játszunk, meg úgy döntőt játszunk. A Honvéd egy nagyon kellemetlen ellenfél, hiába vertük meg őket kétszer idén, ez nem szabad, hogy elaltasson minket, és ugye azért ilyen nagy nyugat-európai, ilyen kosárnemzetek kupáján is meg előfordul az, hogy az esélyesebb csapat vereséget szem az esélytelenebbtől, úgyhogy úgy kell oda mennünk, hogy 50-50, és megpróbálni megnyerni az elődöntőt. Említetted, hogy nem vagytok még csúcsformában, viszont azért most már, ha a HF-kupát is nézzük, elég hosszú győzelmi sorozatban van a csapat. Persze, az elmúlt 6 meccsen azt hiszem győzelmet arattunk. Úgy gondoltam, hogy például fizikálisan lehet, nem vagy most csúcsformában, mert jöttek egymás után a meccsek, a fiatalok is most ugye 6 meccset játszottak majdnem egy hét leforgása alatt, úgyhogy mi sem tudtunk normálisan edzeni. Nyilván önbizalmat ad nekünk ez a 6-os győzelmi széria, és szeretnénk kitolni 8-ra. Továbbra is hibátlan ebben az esztendőben a Nyíregyházi Tekke Klub együttese. Az NTK legutóbb Budapesten a Dinamo SC ellen nyert 5-3-ra, és sikerével átvette a vezetést a tabellán. Mindkét csapat kitett magáért, ami a csapatfát illeti, a hazaiak is idénybeli legjobbjukat nyújtották, és mivel már kétszer jártunk ebbe a szezonba ezen a pályán, azt már közel 100 fával sikerült nekünk is megfejelni. Ebből is látszik az, hogy mindkét csapat nagyon felkészült volt erre a mérkőzésre. Egyáltalán nem volt annyira sima ez a mérkőzés, bár nagyon fontos volt, hogy az első körben a Hoker Dezsőnek ugyan nem sikerült a pontszerzés, de a Magyarorsi Péternek 540 fával a hazaiak egyik legstabilabb játékosa ellen pontot tudott szerezni, és ez nagyon fontosnak bizonyult. Még a középső sorban igazából azt lehet mondani, hogy jócskán eldöntöttük magunk javára a mérkőzést, ugyanis a Fehér Béla 580 fa feletti teljesítménye, illetve mellette a Kastora Zsolt 551 fája pontot ért, és már ekkor közel 90 fával vezettünk, és 3-1 arányban, és akkor a Szegő Leventének is jó magamnak már csak a csapatfát kellett úgymond megtartani, de bíztunk benne, hogy még egy-egy csapatpontot elhozunk. Nem sikerült, nem dobtunk rosszul, mindketten 540-541 fát dobtunk, úgyhogy mindenképpen azt lehet
lehet mondani, hogy a Nyíregyházi Tekke Klub messze a legjobb teljesítményt nyújtotta ebbe a szezonban ezen a pályán, úgyhogy megérdemelten diadalmaskodtunk. A győzelem mellett még egy eredménynek örülhettetek, hiszen a listavezetőnk elbotlott. Ez nagyon fontos volt, hogy mivel mi már Gyulán nyertünk 2 héttel ezelőtt, és mivel mi adjuk idegenbe az Egernek a csapatokat, azt lehet mondani, így bíztunk benne, hogy Gyulán egy rossz fát fognak ütni, és ezzel botlanak. Hát be is jött, mivel ez már szombat délelőtti mérkőzés volt, már úgy léptünk pályára a Dinamónál, hogy tudtuk a mérkőzés végkimenetelét, és mindenképpen ez kettőzött erőt adott számunkra, hogy nagyon fontos 2 pontot kell szereznünk, és akkor így a tabellán most már megcserélődött a 2 csapat a helyezése, és mi vezetjük végre a tabellát. Bár hozzáteszem, hogy pont azonosságnál egymás ellen eredmény számít, amiben még az Eger jelen pillanatban jobb, de bízunk benne, hogy több nehéz mérkőzés van mindkét csapat számára, ebben nem fogunk botlani, még az ellenlábasunk botlik, és akkor nem minden az utolsó mérkőzésre lesz majd kiélezve. A hétvégén egy olyan mérkőzés következik, amelyik a kötelező győzelem kategóriába tartozik. A Gázműnek ellen gondolom nincs benne a botlás lehetőség a mérkőzésben. Hazai pályán igazából nem kellene botlanunk semmiképpen. Ez a Gázművek ellen sem lesz másként. Mindenki rendelkezésére áll Áski János edzőnek, úgyhogy a legjobb összeállításban is pályára léphetünk, de azt kell, hogy mondjam, hogy ha a Gázművektől félnünk kell hazai pályán, akkor már régen rossz, akkor nem a bajnoki reményekért szállunk dobóállásba. Úgyhogy mindenképpen bármilyen arányú az a győzelem csak is az elfogadható számunkra. Bejutott az éjjel sor, az a szuperdöntőjébe a Nyíregyháza Búsász úhúzott csapata. A két cápák a szolnoki tornán 3 győzelemmel és 1 vereséggel zártak, összesítésben pedig 7-1-es méleggel kerültek be a pécsi fináléba. Titkon azért reméltem, hogy körülbelül ilyen eredményt fogunk elérni, de azért a 2 nap alatt 4 mérkőzés egy picit riasztott, és féltem attól, hogy esetleg a srácok nagyon nehezen fogják tudni átvészelni ezt az időszakot, és nehéz lesz számukra, de úgy gondolom, hogy óriási fegyvertény az, hogy egy másodpercig nem kellett arra bíztatnom őket, hogy hajtsanak és kaparjanak, ezt önmaguktól megtették, és ők is ott szerettek volna lenni, és úgy gondolom, hogy az egész csapat nagyon jól érezte magát Szolnokon. Korábban szó volt arról, hogy ez a sorozat azért is szükséges, hogy beleszagoljanak a nemzetközi légkörbe a srácok. Lehetett már ezen a 4 meccsen érezni az előző 4 kolozsvári mérkőzés hatását? Úgy gondolom, hogy mindenképpen. Nem lepődtek meg attól, hogy más nemzetnek a kosárlabda kultúrájával találkoztak. Például az első mérkőzésen egy észt csapattal küzdöttünk, és az észt kosárlabdára jellemző az, hogy sok mozgásos, sok befutással, üres elzárásokkal tarkított taktikai repertuárt vonultatnak föl. És ritkán találkozunk ilyen csapattal, ahol igazából majdhogy nem mindenki ugyanolyan magas, nem nagyon tudjuk eldönteni, hogy ki milyen poszton játszik. Ennek ellenére nagyon szépen alkalmazkodtak hozzá, és szépen fölvették a küzdelmet. Ez volt talán a legelső mérkőzés a legfontosabb, hiszen az ész csapat is 4 győzelemmel érkezett a küzdelem sorozatba, és amikor rajtuk túl jutottunk, akkor alapvetően a hátralévő 3 meccsből egyet kellett nyerni ahhoz, hogy ezt a 2 összesített csoportkört megnyerjük. Külön díjakat is hazoztak a srácok, kik részesültek elismerésben. Természetesen nagyon örülök annak, hogy újra volt játékosunk, aki az All-Star 5-ösbe bekerült. Mokánszky Mátét választották a csapat legjobbjának, a 2 játékosunk pedig bekerült az All-Star 5-ösbe, Fazekas Csabi és Sitku Márton. Természetesen ők mindhárman ott vannak az U20-as válogatott keretében is, és remélem, hogy fogják tudni erősíteni majd az EB selejtezőkön is. Azért is fontos, hogy ilyen nemzetközi tapasztalatokat szerezzenek, hogy esetlegesen a válogatottnak a rendelkezésére is talán jobb játékosokat tudunk nyújtani. Ősszel azt mondtad, hogy picit távolinak tűnik a szuperdöntő, most már viszont ott van a csapat a pécsi döntőben. Megjött közben az étvágy? Hogyne jött volna meg, és azzal, hogy nyertünk, most már mindenki úgy gondolja, hogy meg tudunk verni mindenkit, de azért ettől óvainteném a játékosaimat, mert például olyan csapat is lesz, mint az NBA néven szereplő csapat, akiket abszolút az NBA menedzsmentje versenyeztet, vagy menedzsel, és ők olyan játékosok, akik valóban nagyon komoly színvonalon kosárlabdáznak. Kíváncsi leszek rá, hogy hogyan fogjuk felvenni velük a küzdelmet, de természetesen olyan csapatok érkeznek, akik első vagy második helyezést értek el ezeken a bizonyos tornákon, amit ugye mi megnyertünk az előző körben, úgyhogy mindenféleképpen csak jó csapatok ellen fogunk küzdeni.
A torna légköre már nem volt ismeretlen, hiszen Kolozsváron már játszottatok 4 meccset, az ellenfelek viszont ismeretlenek újak voltak. Ennek tükrében hogy értékeled a 3 győzelemmel egy vereséggel záró tornát? Első mérkőzésünkön a Kejle csapatával játszottunk. Igazából sokat nem tudtunk róluk, mert nem szkótoltuk le előtte. Arra kellett igazából figyelnünk, hogy sok jó kinti dobójuk volt. Úgyhogy a zónánkat is úgy próbáltuk hasznosítani, hogy a jó dobóikat kivegyük a játékból. Ez szerencsére összejött, és ez sikerült őket megverni. Utána este játszottunk az Osztrava csapatával, aki szerintem könnyebb ellenfél volt. Annyira nem is hajtottuk ki magunkat, de ugye egy nap alatt 2 meccset játszottunk, szóval a következő nap ez meg is látszódott a teljesítményünkön. Ugye kikaptunk 10 ponttal az egyik cseh csapattól. De ez már igazából nem osztott vagy szorzott, ugyanis bejutottunk a legjobb 8-ba, úgyhogy ez volt a lényeg. Az utolsó mérkőzésen pedig már úgy álltunk hozzá, hogy örömjáték, lesz, ami lesz, és hát sikerült megnyerünk. Úgyhogy én pozitívan állok hozzá ez az egész tornához, szerintem jó esélyünk van a 8-as döntőben. Te a válogatott a nemzetközi szinten már különböző kosárlabda kultúrák képviselőjével játszottál. Mennyire jó ez, hogy most klubszinten is tapasztaljátok, hogy milyen más nemzetek csapatai ellen játszani? Szerintem nagyon hasznos, hogy különböző kluboknak, illetve nemzeteknek a kosárlabda kultúrájával megismerkedhetünk. Szerintem ezek a csapatok nagyon jó játékerőt képviselnek, úgyhogy mindenképpen hasznos, hogy ilyen ellenfelekkel tudunk játszani. Később ezt majd kamatoztatni is fogjuk tudni szerintem a jövőben. Fazekas Csabával egyetemben téged is beválasztottak a Szolnoki Tolnó osztályvezetésébe, ezek szerint jól ment a játék. Én úgy gondolom, hogy a kiegyensúlyozott és jó teljesítményt tudtam nyújtani, viszont ez nem sikerülhetett volna a csapattársaim nélkül, akik az egész torna során kiszolgáltak és jó helyzetbe hoztak engem. Különböző nemzetek csapatai ellen játszottatok, neked ez nem újdonság, hogy látod a többiek mennyire élvezik ezt? Ezt mindenki élvezi, ez egy jó megméretetés a csapat számára, hogy számunkra ismeretlen játékosok ellen mérhetjük össze tudásunkat. A pécsi márciusi 8-as döntőben újabb ismeretlen csapatok lesznek, ezek után mennyire jött meg az étvágy, hiszen a selejtezőkben 8 meccset játszottatok és 7-et megnyertetek. Eddig abszolút teher nélkül játszottunk, ez az egyik előnye ennek a tornának. Itt már még erősebb csapatokkal fogunk találkozni, és bizakodóan várjuk a döntőt. A decemberi rendezvényt követően ismét futballtornának ad otthont az újfehértői sportcsarnok. A hétvégén 40 év fölötti játékosokat felvonultató csapatok lépnek majd pályára. Az igény onnan jött, hogy a 35 pluszos tornán jelezték, hogy azért a 40-esekre is gondoljunk már, bár 5 év viszonylag nem sok, de futballban rengeteget jelent, és innen jött az ötlet, hogy 40 pluszos tornát szervezzünk. 21 csapat lép majd pályára, hamar megtért a tábla? Már akkor decemberben 8 csapat jelentkezett, január közepére volt kiírva, de január 7-én már a 16 csapat jelentkezett, és utána meg kellett még bővítenünk 5 csapattal. Honnan érkeznek majd a részvevő együttesek? A 21 csapat egy Borsodból, az FC Jóró, aki nekem titkos esélyesem, a Diósgyőri vonalat erősíti. 8 csapat Hajdúbiharból, ez a földrajzi fekvésünkből is adódik, ugyebár közel vagyunk Hajdúbihar megyéhez, 12 csapat pedig Szabolcsból érkezik. A szurkolókat ilyenkor az érdekli mindig, hogy lesznek olyan futballisták, akiket korábban NB1-ben, NB2-ben láthattak a nagypályán. Természetesen az FC Jóróból a Lipai Ákos neve biztos, hogy jól cseng a szabolcsiak körében, ő még aktívan NB3-as tája a csapatában játszik, illetve Igor Bogdanovics, Kerekes Zsombor a Faro Bútor csapatát erősíti, továbbá a Standox Piccolo csapatában Homan Ricsi, Ádó, Ádámszki Robi, Szabó Robi, Fiumei Viktor, hogy jó kis mérkőzések lesznek. Hogy néz ki a lebonyolítási rend, milyen hosszúak a meccsek? 2x10 percesek a mérkőzések, pénteken egy csoport lesz, délután 5 órától este 21 óráig, és szombaton pedig a maradék 4 csapat 8 órától 18 óráig a csoportmérkőzések, onnantól pedig az egyenes kieséses szakasz következik. Milyen a torna díjazása? A torna összdíjazása 150 ezer forint lesz, illetve külön díjak lesznek. Legjobb kapus, mezőnyjátékos, gólkirály, illetve a torna legidősebb játékosát is külön fogjuk díjazni. Milyen érdeklődésre lehet számítani, milyen volt a nézői érdeklődése az előző decemberi tornán? Nagy örömünkre nagyon pozitív volt a visszhang, és sok néző előve a csapatok, bár egyszerre 8 csapat, 2 csoport játszik, tehát 8 csapat van jelen, és a szurkolók is Debrecentől Nyíregyházáig jöttek, ellátogattak hozzánk.
Hazai pályán szenvedett súlyos vereséget a nyíregyházi kosársuli Farkasinszki Gyuláni együttese 99-39-re kapott ki a csatadélyesétől. Azt tudtuk, hogy jobb ez a csata, mint mi. Ugye ráadásul nem is ugyanabban a felállásban tudtunk játszani, mint amikor fölmentünk Pestre, mert ott azért sokkal erősebb összeállításban játszottunk. Ugye azt edett nekünk jót, hogy előző nap ez a csata hosszabbításban kikapott az ás meccsen a Vasastól, tehát őt mindenféleképpen bizonyítani akartak, eleve úgy is álltak neki a mérkőzésnek. Igencsak indiszponáltan kezdtük a mérkőzést, valahol nem tudtunk fölpörögni, valahol megelégettünk azzal, hogy előző nap megnyertük a Munaderne junior mérkőzésünket, és ez valahol az első fél időre maximális rányomta a bélyegét. A második félidő az már valamivel azért jobban működött, tehát ugye ott azért félidőben próbáltam kicsikét megértetni, hogy azért nem ártana itt is összeszedni magunkat. Ott már a védekezésünk is sokkal hatékonyabb volt, sokkal inkább sikerültek olyan helyzeteket kialakítani, amiből pontot tudtunk dobni, és így hál' Istennek nem lett 100 pont feletti a vereségünk, így most nem azt mondom, hogy ez a vereség ez egy könnyen megemészthető, de hát ilyen is van sajnos. Te tudod az okát, meg talán könnyebben a rutinoddal túlteszed magad egy ilyen eredményen, a lányok mennyire könnyen lépnek túl rajta? Azok a lányok elsősorban juniorra készülnek. Tehát ahogy a mérkőzéseket én elnézem, tehát nekik most például a junior a legfontosabb. Biztos, hogy amikor a junioron túl leszünk, akkor sokkal nagyobb energiát fognak fektetni ebbe az amatőr NB1-be is, tehát ez valami szinten meg is érthető, tehát ott játszanak saját korosztályba, ott ugye olyan cél lebeg előttük, hogy esetleg a legjobb 8 közé bejutni egy országos döntőn, azért az nem kis teljesítmény lenne. Én bízom benne, hogy azért ők megemésztették, az edzéseink továbbra is ugyanolyan mozgalmasan, keményen telnek, mert ugye azért nagyon sok olyan mérkőzés van még előttünk, ami mindenféleképpen teljesítenünk kell. Én nem úgy láttam rajtuk, hogy nagyon megzakantak volna, talán az én lelkivilágomat jobban megviselte. Hát azért nem nagyon vagyok hozzászokva ahhoz, hogy ilyen vereségekbe szaladjunk bele, és az elmúlt évek azért nem erről voltak híresek. Hát most tudomásul kell vennünk, hogy szép lassan, fokozatosan építve, remélem egy 2-3 év múlva sikerül megint egy olyan csapatot összehoznunk és felépítenünk, aki esetleg a régmúlt időket fogja majd jelképezni, vagy ugyanazokat a mérkőzéseket tudjuk játszani, mint a 1-2 évvel ezelőtt. Az említett kötelező győzelem kategóriájú meccsekből a hétvégén már is jön egy Dávid Kornél közvetlen rivális, Dávid Kornél Akadémia. Gondolom elvárása a győzelem. A Dávid Kornélt azt mindenféleképpen meg kellene venni, tehát amikor idegenben voltunk, akkor is ugye két olyan sérülés nehezítette a dolgunkat, tehát ott sérült meg a Fekete Dóra és meg a Patrícia is. Na most, ugye most ezen a mérkőzésen még nem tudom, hogy az Orsi fog-e játszani, vagy sem, ugye az a héten fog kiderülni, hogy engedik-e már pályára lépni. Viszont ugye itt van a Vivien, itt van a Takács Anna, a Patrícia felépült, és én úgy gondolom, hogy a juniorjaink is azóta sokkal-sokkal hatékonyabbak és erősebbek lettek, és én remélem, hogy azért a hazai pályán azt a mérkőzés minden szempontból sikerül megnyernünk, de ez a cél, tehát itt nem lehet más elvárás a lányokkal szemben. Ennyi fért a mai sportszeletben. Köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva, viszontlátásra.